Guess who's back? Back again. Shady's back. Tell a friend. Guess who's back? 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 Vážení prítomní, milá mládež, dovolte mi, aby som vás všetkých srdečne privítala už po 14. krát na miestnych oslavách 1. mája. Presne pred 14 rokmi sme prvýkrát organizovali tu v priestoroch nášho námestia. Odvtedy, ako vidíte, vyrastalo už aj naše javisko, už majú naše deti kde vystupovať a môžeme to ďakovať našemu veľmi šikovnému obecnému zastupiteľstvu. Tisztelt jelenlévők, kedves fiatalok, engedjék meg, hogy mindannyiukat nagyon sok szeretettel köszöntsem immár 14. alkalommal a helyi május 1-i ünnepségen. Biztosan jól emlékeznek rá, hogy 14 évvel ezelőtt pontosan szemben a régi borozó épülete előtt a betonplacon táncoltak a gyerekek, énekeltek, és bizony sokszor a pocsolyába kellett táncolni, mert közbe esett az eső. Azóta a helyzet megváltozott, a gyönyörű szép szabadtéri színpadunkon léphetnek fel a gyerekek, felnőttek, és megpróbálnak önöknek ma délután nagyon kellemes szórakozást biztosítani. A k tomu, aby tá nálada bola ešte lepšia, na začiatku hrala naša obľúbená diková hudba Veľkoulančanka. A műsorunk első részében a nagyködémesi fúvózenekar tagjait hallhatták, akik már több mint 20 éve szereznek nekünk örömet minden évben és minden rendezvényen. Tohoročné oslavy alebo náš kultúrny program sme začali trošku netradične, nie slávnostným príhovorom, ale vystúpením našich najmenších detí z materských škôl maďarskej a szlovenskej. A mai műsorunkat egy kicsit nem hagyományosan kezdtük, a hagyománytól eltérően. Az ünnepi beszéd helyett a legkisebbek, a magyar és a szlováki óvoda tanulói mutatták be első táncaikat. Remélem, hogy tetszett. És a műsor további részében is majd nagy tapsot kérek minden szereplőnek, hiszen sok-sok hónapos, órás munka áll az mögött, hogy ma itt föléphessenek önöknek. Ešte predtým, ako by sme pokračovali v našom programe, dovolte mi, aby som vás upozornila aj našu tombolu, ktorú máme aj tento rok veľmi bohatú a tombolové lístky si môžete zakúpiť tuto pri stánku, kde sú aj tombolové ceny vyložené. Szeretném még felhívni figyelmüket arra, hogy az idén is nagyon gazdag május 1-i tombolánk van, a sátor alatt megtekinthetők, és ugyanott meg is vásárolhatók az egész délután folyamán a tombolajegyek. No a aby sme už nenaťahovali ďalej, budeme pokračovať a v rámci programu potom vás budem usmerňovať, že ako budeme pokračovať a čo všetko na nás ešte dnes čaká. Most pedig folytassuk a műsorunkat. Kérem a Nyugdíjas klub éneklőcsoportját, hogy fáradjon fel a színpadra. A teraz už nasledujú členky spevokolu klubu dôchodcov Zlatý dážď. Az Aranyeső Nyugdíjas klub éneklőcsoportja következik. Choice, I hear you.
deti, dovoľte mi, aby som ja vás srdečne pozdravil v príležitosti prvomájových osláv. Verte mi, veľmi ma teší, keď vidím toľko ľudí vonku. Každý rok pre nás, pre pracovníkov samosprávy, pre organizátorov je najkrajší dar alebo najkrajšia zásluha je to, keď vidíme, že naši občania dobre sa bavia, keď vidíme, že sú spokojní, keď vidíme s vašou návštevnosťou, že vás to baví a že každý rok prídete von, troška sa pobaviť a zabudnúť na každodenné problémy. Takže ja vám prajem príjemnú zábavu, bavte sa. Likőrök, szesz nem marad, amit kiöltök, a földre kerül a tiltök. Jaj, férfi, azt tesz elől nem tér ki. Kiválthat félszeg, az a jobb, hogyha részeg, de délteg. Gin rum tonikum, konyak megy, a vodka lesz.
páni, dovolte mi, aby som v mene nás všetkých sa poďakovala folklórnemu súboru Újhojta zo Slavkovičova za prekrásne ich vystúpenie. Az előbb már egy duha is a pofomba lőtt. Kezdődik a buli, bizony jönnek a poharak. Egy a másik után az árva folyamat. Gyerünk, hát folyik a lőre. Ne nézzünk hátra, csak is előre. Így mindenki tudva, csak azon nyomban, hogy a kocsma hangulaton van. Ha bemegyek a kocsmába, mámot temerál. Addig viszont végbe rugok, mámot temerál. Az a kámat nem találok, mámot temerál. Az anyámat nem találom, mámot temerál. Ja Istenem, mi lesz vélem, mámot temerál. Addig viszont végbe rugok, mámot temerál. 27, E ako Elena a je tam Sliepka. Sliepočka.